Шановні венгерські сябри, глибоко поважаний господар посол, вельми приємно вітати вас у стінах Національного історичного музею Республіки Білорусь і поудільничати разом з нашими поважаними венгерськими дипломатами у міжнародной акции «Нож-географии». И переходя на язык международного культурного общения, русский язык, хотел бы выразить слова благодарности за то, что у нас есть замечательная возможность рассказать несколько слов о нашей стране, о белорусской истории, белорусской культуре и белорусских деятелях. Я должен переводить мне чуть-чуть время. A múzeum igazgató úrra belorusz nyelven azt mondtam, hogy nem tudok belorusz, ezért szeretném mondani, hogy tisztelt magyar barátaim, kedves kamerák, számítógépek előtt ülők. Szeretettel köszöntünk benneteket a múzeum nevében. A nagykövetség nagyon kiválóan végzi a munkáját, és nagyon jó képű a nagykövet, tehát valami ilyesmit mondott az igazgató. Beloruszul gondolom én. Utána oroszul azt mondta, hogy szeretettel köszöntöm a magyar nézőket, és most néhány szót szól a múzeumról, illetve Белорусról. С одной стороны, Беларусь небольшое государство, но в то же время с уникальным природным достоянием, с потрясающим историко-культурным наследием, с деятельностью. Belarus egyrészt nem nagy ország, azért jóval nagyobb, mint Magyarország, de nagyon kiváló adottságokkal rendelkezik, természeti értékekkel, szépséggel. В Беларуси жили те люди, которые своим талантом и своим трудом обогатили многие страны мира своими достижениями, своими победами, своими разработками и безусловно, своим созидательным трудом. Szóval Belarus egy tehetséges ország, olyan tehetségek éltek itt, születtek itt és éltek, akik később máshol is bizonyítottak a világ minden táján. Мы находимся в Национальном историческом музее. Это один из крупнейших музеев Республики Беларусь. Его фонды насчитывают практически 500 тысяч уникальных артефактов. Hát közel 500 000 darabból áll a múzeumnak az állománya. A Nemzeti Történeti Múzeumban vagyunk, szeretettel köszöntünk benneteket. Мы обладаем уникальной коллекцией живописи, народных промыслов, этнографии, монет, оружия, предметов быта и многое другое. Nagyon-nagyon sok kiállítási tárgy van, pénzérmék, fegyverek, festmények és a többi és a többi. Сейчас мы находимся в портретном зале исторического музея и рядом с нами Nemzeti Történelmi Múzeum portrétermében vagyunk, itt Bátori István fejedelem portré előtt. Стефан Батори – та историческая личность, которая связывает наши культуры и наше историческое прошлое Беларуси и Венгрии. Bátor István az a történelmi személyiség, amely Magyarországot és Belaruszt összeköti történelmi és kulturális szempontból. Собрание нашего музея, проекты нашего коллектива, безусловно, отражают то уникальное достояние, те ценности и то потрясающее наследие, которым богат белорусский народ. A múzeumnak az kiállítási tárgya állománya, illetve a gyűjteménye bemutatja a belarusz történelem szépségét, magát Belaruszt. Kedves barátaink, otthon vagytok, vigyázzatok magatokra, velünk vagytok. Most a Minszki Magyar Nagykövetség kollektívájával egy különleges akciót szeretnénk. Virtuális kirándulást szervezünk nektek, maradjatok otthon, hogy később fizikai valójában kihessetek hozzánk. Hiányoztok, ezért szeretnék nektek bemutatni egy kicsit Belaruszt. Beszélünk a kollégákkal arról. A földrajz éjszakájáról van szó. Nagyon fontos a földrajz, ezt én már általános iskolás koromban megtanultam, azt szerettem elmondani, milyen fontos a földrajz. Annak idején egy kérdés volt vulkáni indonéz szigetvilágból, egy vulkáni szigetet kellett megnevezni az osztálytársamnak, és súgtam neki, hogy Jáva, ugye ezt próbáltam súgni, nem hallotta, ezért mutattam, brügettem egy motort, hogy brum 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 motor. Erre azt mondta, feleletként nem azt mondta, hogy Jáva, az akkori népszerű motormárka, hanem azt mondta, hogy Pannónia vagy Harley Davidson. Tehát, hogy vannak ilyen szigetek is. A földrajz nagyon fontos, mi itt távol 1100 kilométerre vagyunk tőletek, de veletek vagyunk. Belarus, ahol most
éppen állok. Minszk ma reggel egy nagyon finom kis időjárásra ébredt, -9 fok volt, esett egy kevés hó, lévén március 31-e van, de szerencsére kegyetlen hideg szél fújt. Ezt nem azért mondom, hogy most, illetve most maradjatok otthon, nem azért mondom, hogy utána is maradjatok otthon, jön a nyár, jön a jó idő, akkor várunk benneteket. A nagykövetségnek kettős több rétű a feladata. Az egyik az, hogy a belarusz turistákat, a belarusz tőkét Magyarországra vonzza, a másik pedig a magyar állampolgárok érdekvédelme. Tehát ha kijöttök, akkor tudjátok, hogy jó kezekben lesztek, vigyázzunk rá. Látok. Miért érdemes Belarusba kijönni? Nagyon jó a gasztronómia, macsanka, drányiki, ilyen ételek vannak. Az alapja természetesen kivételes módon, nem is tudom melyik konyha még az, amelyiknek ilyen, a paradicsom, a paprika és a hagyma. Többen is azt mondják, hogy ez a lecsó, és ez egy magyar étel. A drányiki az a lepcsánka, amit Szabolcsban a nagymamám csinál, reszelt krumpli, borssal, tojással, egy icipici liszttel, vagy anélkül megsütve, kiváló finom étel. Gyertek Belarusba, nyugodtan vigyázzunk majd rátok. Sportéletét rendkívül kiváló Belarusban, a sífutás. Mostanában Európában sokat emlegetik a jégkorongot, az ország államfőnek köszönhetően. Itt még tart, vagy már tart a belarusz jégkorongbajnokság. Hideg van, könnyű, meg tudnak hokizni. Remélem, hogy mi is meg tudunk majd jégkorongozni. Miről szeretnék még veletek beszélni? Mindenről azt szeretném, hogyha itt lennétek. Maradjatok otthon, hogy később ki tudjatok hozzánk jönni. Hiányoztok, kollégáim jelzik, hogy még 3 perc van hátra, már az előbb még csak 2 volt, ezért szeretném nektek kihasználni kihasználni lehetőséget, és elmondani nektek, hogy miért fontos az, hogy jó az időjárás. Ugye tavasz véget él van, én nagyon sokat utaztam Aeroflottal, ugye az orosz, illetve a volt szovjet világban, és érdekes módon bárhová leszállt az Aeroflot gépe, mindig ugyanazt mondták. És azért mondom, hogy Minszkben is itt nagyon kiváló az időjárás. Megérkeztünk Moszkvába nyáron, júniusban, délután a pilóta bemondta, hogy üdvözöllek benneteket Moszkvában, 12 óra vagy 14 óra van, plusz 32 fok, az időjárás jó. Legközelebb Jekaterinburgba szálltunk le, télen, bemondta a pilóta, üdvözlöm Önöket, Jekaterinburgban, Jekaterinburg hősváros, tehát mindenhol ugyanazt a szöveget, -40 fok, az időjárás jó. Tehát ez azt jelenti, hogy Minszkben -9 fok, viszintes szél, az időjárás jó. Gyertek, Bátoriról a igazgató úr beszélt, azért többet kellene beszélni Bátor Istvánról, ő volt az, aki megteremtette a mi nagykövetségi működésünknek az alapját. Ugyanis olyan szimpátia övezi itt a magyarokat, a beloruszok annyira szeretik és emlékezik a magyarokat, hogy ide érdemes eljönni már csak nosztalgiából is. A beloruszok kedves emberek, a beloruszok pontos emberek, az ország fejlett, meglepő, hogy mennyi bicikliút van, meglepő, hogy több órán keresztül, ha a fizikai teljesítőképességünk engedi, lehetne kerékpározni. Én nem tudok kerékpározni, de azért megpróbálok több órán keresztül virtuálisan biciklizni. Ez most egy virtuális kirándulás, remélem, hogy nem sokára kijöttök hozzánk, és igazi kirándulás lesz belőle. Köszi, sziasztok! Köszöntelek benneteket, játszunk egy kicsit, játsszuk azt, hogy ti vagytok Magyarország, vagy te vagy kedves néző Magyarország, én pedig az az ország, aki bemutatkozik. Kérlek, szólíts engem Belarusnak, ha nagyon hivatalos akarsz lenni, akkor Belarusz köztársaságnak. Van saját nyelvem, mint hallottad az igazgató úr beköszöntőjében, ez a belarusz nyelv. Sokkal inkább hasonlít a lengyelre, mint az oroszra, de a lakóink 90%-a oroszul beszél, ezért nálam az orosz nyelv is hivatalos nyelvnek számít. Sok dologban hasonlítunk egymásra, 9,5 millió lakóm van, kicsit kevesebb, mint neked, viszont ehhez kicsit több, mint kétszer akkora területem. Fővárosom Minszk, lakóinak a száma nagyjából annyi, mint Budapesté. Nincs tengerem, ugyanúgy, ahogy neked sincsen tengered, a területemen több nagyon fontos kereskedelmi útvonal is átvonul. Észak-dél, kelet-nyugat irányba összekötöm évszázadok óta Európát és Ázsiát. Tudjuk, ami
kereskedelmi út az nagyon gyakran hadiút is. Sajnos a területem legmagasabb pontja 345 méter, így nyilván nagyon sík terület, ezért az én lakosaim nagyon sokszor megszenvedték az Európa területén dúló háborúkat, a második világháborúban minden harmadik lakosomat elveszítettem. Nincs tengerem, cserébe viszont van közel 3000 vízfolyásom, ezek patakok, kisebb-nagyobb folyók és 11 000 tavam. Akár nem 50 évvel ezelőtt még a területem 1/5 az mocsár volt, ennek egy részét azért már lecsapoltam a mezőgazdasági termeléshez, és a területem 40%-át erdő borítja. Ezek nem egyszerűen erdők, ezek igazi rengetegek. Egy rengetegben pedig rengeteg állat lakik. Én vagyok az egyik olyan európai ország, ahol például az európai bölények még szabadon élnek. Kedvenc madaram a gólya, ez nagyon sokszor az országom jelképe is, a kedvenc virágom pedig a búzavirág, ami számomra a tisztaságot és a hitelességet szimbolizálja. Ásványkincsekben ásványkincsem nem sok van, 1964-ben találtak a területemen kőolajat, ez a szükségleteimnek alig 10%-át fedezi, ez meglehetősen kevés, amiből jó és sok van az én országomban, az a kősó és a kálisó. A szovjet időszakban a gépipar jutott nekem, ezt az igyekeztem a mai napig megőrizni, úgyhogy ha a lakosaid közül valaki traktort lát, miközben utazik, akkor több mint 50%-a az esély annak, hogy ez belarusz traktor. A mezőgazdaságomra is nagy figyelmet fordítok, így el tudtam érni azt, hogy a boltokban, a polcokon az áruk, az élelmiszer 80-90%-a az belarusz élelmiszer, holott ehhez sem az éghajlatom, sem a talajviszonyom nem igazán megfelelő. Leginkább a burgonya, a rozs terem meg, ezért van az egyébként, hogy a burgonyából 400 féle ételt tudok elkészíteni, és az én kis katonáimat a szovjet időszakban bulvasnak bunyolták, a bulvas belarusz nyelven egyébként krumplit jelent. Megnehezíti még a mezőgazdaságban a helyzetemet, hogy Csernobil a szántóföldjeim, legelőim és termőföldjeim 20%-át szennyezte be. Van egy Nobel-díjas írónőm, Svetlana Alexejevics, ha szeretnél erről többet olvasni, akkor javaslom, keresd meg, több könyvét is lefordították magyar nyelvre, például a Csernobili imád. Azért, hogy egy kicsit vidámabb dolgokról is beszéljek, amit az utóbbi időben igyekszem nagyon fejleszteni, ez a turizmus. Ugyanúgy, ahogy neked van városlátogató turizmusom, kulturális turizmusom, egészségturizmusom, de vannak egészen érdekes dolgaim, például az ipari turizmus, ahol a gyárainkban megnézheted, hogy készítek traktorokat, hogy készítek buszokat, de akár az Alivária sörgyárba is ellátogathatsz. Van egészségturizmusom, vannak gyógyvizeim, nem olyan jó meleg vizek, mint a tiéd, de ásványanyagokban gazdagok, erre én is építettem gyógyszállókat. Habár én ezeket a mai napig szanatóriumnak hívom. Van ugyanúgy, mint nálad például Tapolcán barlangterápia, csak éppen én nem karsztbarlangban tartom a barlangterápiát, hanem ott, ahol kálisót bányászok, amiből egyébként én műtrágyát állítok elő, és ebben a világviszonylatban is nagyon jó vagyok. Természetesen a barlangterápia nem ott zajlik, ahol a bányászat. Szeretnék még azzal dicsekedni, hogy 4 olyan objektumom is van, ami az UNESCO világörökség listájára felkerült. Az egyik a Míri vár, a másik a Neszfizsi kastély és annak a kastélykertje. Van egy, amin Lengyelországgal osztozok, ez a Belovézsei erdő, nemzeti park. Ha bölényekkel szeretnél találkozni, akkor a Belovézsei erdőben ezt megteheted. Kiváló vadászterület, amikor 1941-ben a németek elfoglalták a területemet, akkor Göring úgy döntött, hogy itt fogja kialakítani a világ legnagyobb vadászterületét. Egyébként itt a Belovézsei erdőben írták alá 1991. december 8-án a Szovjetunió megszűnéséről szóló dokumentumot. És még egy dolog, amivel dicsekedhetek, és ezen 9 másik országgal osztozom, ez a Struve földmérő vonalak. Ez gyakorlatilag az 1800-as években Struve nevű német csillagász kezdte el kialakítani, ő akkor ezeket a földmérő pontokat még csak Svédország és Oroszország területén mérte ki, meglehetős pontossággal, aztán később ezt kiegészítették, és egészen a Jeges-tengertől a Fekete-tengerig több mint 2800 km hosszan húzódott. Az én lakosaim kedvesek, vendégszeretőek, gyere el hozzám! Köszönöm! Olyan dolgokról és emberekről szeretnék nektek mesélni,
amit a mindennapi életben biztosan hallottatok róluk, vagy találkoztatok már velük, sőt, használtatok is, de valószínűleg lemerem fogadni, hogy valószínűleg senki nem tudja, hogy hogyan kapcsolódik ez Belarushoz. Ha a mindennapi életet nézem, akkor meg kell állapítanom, hogy Belarus igen fejlett az informatika területén. Számos helyen megmutatkozik mindez, akár ha csak a belterjedt bankkártya használatra gondolok, hogy úgy utazhatok a tömegközlekedési eszközökön, hogy nem veszek jegyet, hanem a bankkártyával egy egyszerű érintéssel lépek be a metró beléptetőkapuján, vagy újonnani fejlesztésként akár a villamosra is felszállhatok bankkártyával. Használhatom a jegykezelő készüléken. A közüzemi számláit úgy is be tudom fizetni, hogy nem a postára megyek el, hanem bármelyik bankfiókba, vagy akár egy internetes alkalmazás segítségével, vagy mobiltelefonon. Informatika más területéről is számos példát lehet felhozni arra, hogy mennyire előrébb járnak, mint a világ számos országa. Elég, hogyha itt a 500 000 Viber felhasználóra gondolok. A Viber pedig az a ismert alkalmazás, amivel ingyenesen beszélhetek, fájlokat oszthatok meg ismerőseimmel, kevésbé ismerőseimmel, bárkivel, aki ennek a tagja. Ez a 500 000 letöltés, és az, hogy 2014-ben ezt egy japán cég vásárolta meg, ez méltán elmondja a programnak a használhatóságát és kiváló minőségét. Azért, hogy ne csak interneten keresztül lehessen egymással tartani a kapcsolatot, a Maps.me nevű alkalmazás, nem tudom, hogy kinek mond valamit, ezt a világon 160 millió letöltés, tehát ennyi ember használja. Ez egy helymeghatározásra, navigációra szolgáló eszköz, hogy egymáshoz is közel tudjunk menni, nem most ezekben az időkben, hanem majd, hogyha ennek vége van. Nem tudom, hallottatok-e az MSQRD, Masquerade nevű alkalmazásról. Ez, hogyha nem is hallottál, akkor valószínűleg használtad. Vagy ha nem használtad, akkor láttad. Ez a Facebooknak, illetve a Facebookon elterjedt olyan alkalmazás, amivel mindenféle arcokat, egyéb vicces fejeket, cicafület, nyuszifület rajzolhatsz magadnak a valós felvételre. Ez ugyan beépült a Facebook részébe, de ez is Belarus fejlesztés. De hogy kicsit távolodjunk el az informatikától, számos belarusz híres ember jutott például Hollywoodba. Hogyha arra gondolok, hogy Liza Kudrow belarusz gyökerekkel rendelkezik, a sorozatok egyik koronázatlan királynője. Hogyha a koronázott királyt nézzük, Harrison Ford, ő nem sorozat, de őt szerintem nem is kell bemutatni, ő is belarusz gyökerekkel rendelkezik. De említhetném még Gwyneth Paltrow, Scarlett Johansson, és hogyha eljutottunk a filmekig, Metro-Goldwyn-Mayer és a Warner Bros. Volt az a két cég, akinek az alapítói szintén belaruszok voltak, ezekből a színésznőkből varázsoltak sztárt. De hogy megemlítsük például a zenei élet egy jeles képviselőjét, Steven Tyler, az Aerosmith nyilván híres frontembere, szintén belarusz gyökerekkel rendelkezik. És hogy így a fegyverekre nézek, nem is tudom, hogy nem jutott eszembe, a mindenki által híres World of Tanks nevű játék szintén belarusz fejlesztésű. A Wargaming.net belarusz cég, jelenleg is belarusz cég, fejlesztése és égisze alatt tevékenykednek a srácok. Egy hatalmas, ez egész világra kiterjedő vállalkozás. 2009 óta fejlesztik, csinosítgatják ezt a játékot. 2009-es fejlesztésétől kezdődően több alkalommal is megnyerte a legjobb online játékoknak járó díjat, az Arany Joystick díjat,
ha jól emlékszem, 4 alkalommal is. Továbbá többször bekerült a Guinness Rekordok könyvébe egyszerre legtöbben játszott játékok közé 2011-ben, de ezt a számot azóta már jelentősen túl is lépte. Jelenleg is nagyságrendileg 2 millió online játékosuk van. Továbbá ugyanennek a vállalkozásnak hasonlóan népszerű és nem kevesebb sikerrel rendelkező játéka például a World of Warships, a World of Planes, amik szintén ugyanilyen töretlen népszerűségnek örvendenek a több éves fennállásuk óta, ami, hogyha a játékok világát nézzük, nem kis teljesítmény. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és mindenki maradjon otthon. A hírességek és a modern technikai csodák után beszéljünk egy kicsit a régebbi korok csodáiról is. Belarus nagyon gazdag vallástörténeti hagyományokkal rendelkezik, gyakorlatilag minden történelmi egyház képviseli magát az országban. Jelenleg az ország lakosságának közel kétharmada vallja magát valamilyen felekezethez tartozónak, legtöbben a pravoszlávok vannak, a hívők nagyjából 80%-a. A pravoszláv egyház Lengyelország felosztása után erősödött meg a mai Belarusz területén, amikor ezek a részek az orosz birodalomhoz kerültek. Addig a görögkatolikus egyház volt rendkívül népszerű, de később a hívek jó része áttért a pravoszláv vallásra. Jelenleg a pravoszláv vallásnak is komoly szerepe van abban, hogy az orosz és belarusz nép nem csak szomszédokként tekint egymásra, hanem testvérnépként, hiszen a közösen mindkét nép által beszélt orosz nyelv mellett közös a vallás is. Korábban népszerűek voltak a protestáns irányzatok Belarusban. A 16. században főleg a kálvinizmus vált népszerűvé, a főnemesek gazdag mágnások vették fel. A Lengyelországnak évszázadokon át hetmanokat, ispánokat adó Radziwill családból Fekete Mikolaj herceg fejedelem volt az első, aki áttért a kálvinista hitre. Az ő idejében kezdődött a belarusz kultúra aranykora, ekkor adták ki a lengyel nyelvre fordított Bibliát a fejedelem saját előszavával, és Brestben, Nyeszvicsben, amiről már korábban szó volt, újabb nyomdák is nyíltak. Később, az ellenreformáció idején, főleg a jezsuiták tevékenységének a hatására újra előtérbe került a katolikus egyház. Az orosz birodalomhoz való csatlakozás után a katolicizmus a lengyel kultúrához való tartozást jelentette az orosz ortodoxia ellenpólusaként. Ma a római katolikus egyház bír a második legnépesebb felekezettel Belarusban, nagyjából 1,5 millió katolikus lehet az országban. Érdekesség, hogy Belarusz függetlenné válása után a római katolikus egyház törekedett minél előbb áttérni a belarusz nyelven való istentiszteletekre, míg a pravoszláv egyház továbbra is a hétköznapokban gyakrabban használt orosz nyelven misézik. A zsidó közösség a 14. század óta él a mai Belarusz területén, gazdag hagyományokkal rendelkezik, mivel az orosz birodalomban a zsidókat igyekeztek a peremvidékre telepíteni, ezért a mai Belarusz területén nagyon komoly vallási, tudományos, kulturális központok alakultak ki. Többek között Belarusban született a világhírű Marc Chagall festő is. Sajnos a II. Világháborúban a náci megszállás idején több mint 500 000 zsidót végeztek ki a táborokban. A század második felében tömeges kivándorlás indult Izraelbe. Emiatt manapság a zsidó közösség létszáma Belarusban már nem túl nagy, nagyjából 28 000 főre teszik. A negyedik nagy egyház Belarusban az iszlám, a muzulmán egyház. Annak idején a krími és az aranyhordabeli tatárokat azért hívták be az ország területére, hogy segítsenek a határok védelmében. Idővel a tatárok áttértek főleg a belarusz, lengyel, orosz nyelvre, a hitélet nyelve továbbra is az arab maradt. És a mai Belarusz területén adták ki lengyel nyelven a Koránt, majd később ezt lefordították oroszra is.
És itt láthatjuk a Belarusz területén élő tatároknak lengyel nyelven kiadott könyveket. Manapság az őslakosnak számító tatárokon kívül vannak a Szovjetunió közép-ázsiai területéről bevándorlott muzulmánok is, főleg a II. Világháború után érkeztek, amikor a szinte kihalt országot kellett újra benépesíteni. Ezen kívül a nagy ismert történeti egyházak mellett vannak egészen egzotikusnak tűnő kisebb egyházak is Belarusban, mint például a Krisna hívők, a bahái hit követői, de vannak a rondovérek, akik a kereszténység előtti még pogány vallásokat próbálják feleveleníteni. Róluk majd valamikor máskor fogunk mesélni.